Üdvözlöm Önöket! Ez a Magyar Napi Híradó 2020. december 20-án. Első hír. A Magyar Honvédség megerősítése folytatódik. A kormány új felszereléseket és fejlesztéseket jelentett be, amivel a honvédelem a rendszerváltás óta legnagyobb átalakulását éli. Második hír. A Tiszapárt gazdasági csomagja komoly vitát váltott ki. A tervek szerint több 1000 milliárd forintos megszorítás sújthatná a családokat és a vállalkozásokat egyaránttal. Harmadik hír, a lakáspiac is változik, új szabályokkal és gyorsított engedélyezéssel indulnak a kiemelt lakásfejlesztések Budapesten, Debrecenben és más nagyvárosokban. Köszönjük, hogy velünk tartottak! További friss hírekkel holnap is jelentkezünk.